Tavaly egy büntetőügy tárgyalásán készültek ezek a felvételek. Ugyanabban az évben, amikor az Európai Unió államaiban hatályba lépett a Magyarországon is kötelezően használandó egységes adatvédelmi rendelet. A GDPR-ként elhíresült szabályozás komoly változást hozott az úgynevezett közfeladatot ellátó szervek, így a bíróságok működésében is. Ezekben az intézményekben adatvédelmi tisztviselőket kellett kinevezni, akiknek a feladata, hogy felügyeljék azt, hogy a bírósági ügyekben érintettek személyes adatait biztonságosan és helyesen tárolják. A másik jogintézmény, ami újdonságként került bevezetésre, az az úgynevezett adatvédelmi incidens. Az adatvédelmi incidens azt jelenti, hogyha az adatkezelőnél bármilyen személyes adat kapcsán az adatnak a birtokosa természetes személy vagy nem természetes személy úgy érzi, hogy ezeket az adatokat elvesztették, megsemmisítették, módosították, vagy bármilyen más jogtalan beavatkozást végeztek. A panaszokat a bíróságokon vagy a Nemzeti Adatvédelmi és Információszabadság Hatóságnál is meg lehet tenni. A panasz alapján az említett NAIH egy vizsgálatot folytat le, aminek az eredményeként a marasztalás mellett a figyelmeztetéstől egész 120 millió eurós bírságig történhet meg az adatkezelőnek a bírságolása. A szekszárdi törvényszéken eddig egy esetben tettek panaszt az adatok nem megfelelő kezelése miatt.